Amint látják, az autó elindult, a lovaknak van még egy kis ideje. A túloldalon, ott látják a két férfit, aki magos bevetett piros és a fehér zászlót. A lovak közben helyezkednek, hát nem hiszem, hogy probléma lesz a 9 lónak elhelyezkedni. Ez nem nagy tömeg, mert van, mikor 12 ló is van egy ilyen futamban. Most már gyorsít az autó, úgyhogy a lovak is szépen nyilván neki simulnak, neki húzolnak. Projedan galop. Projedan dupl galop. Diszkvalifikáció. Már van is egy értesítés, az egyes számú ló a hosszú galopozás véget. A versenybírók kizárták a versenyből. Lover Darling Discoucher. Kicsit por van, de majd mindjárt meglessük, hogy közelebb érnek. Tehát egyet már a bírók kizártak, az egyes startszámút. Na de nézzük csak itten a közelének. A 3-as startszámú vezet, a 8-as követi, 2-es, de nagy harc folyik. Úgyhogy az első-második pozícióban biztosan, de látom, ott van egy egész kis csapat, egy 4-5 ló, azok is próbálnak támadni, helyezkedni. És akkor mi történik? Az izgalom, a vezető ló nem bírta tovább, galoppozik. A 3-as startszámú lovat is kizárták a hosszú galoppozásig a versenybírák. Így van, sok volt neki. Armani átvette így a vezetést, de ott 2 ló hátú támadásban is van. Geronimo a 3. hely. Armani, Stanley, Geronimo. Ezek közül fog kikerülni a helyzetet. Úgy néz ki, hogy Geronimo-nak csak a 3. hely marad, de nem, még a másodikra bekapaszkodott. Elsőnek ír félbe a 6-os Stanley, a prognózis szerint, aztán a 9-es Geronimo.